Az online marketing világában egyre jobban terjednek az értékesítői videók. Külföldön már szinte nincs is olyan oldal, ahol a kezdő oldalon, az értékesítői oldalon ne lenne beágyazva egy videó, amit vagy képernyő videóként, vagy akár személyes videóként, amikor valaki képernyő monitor elé áll és úgy felveszik, vagy akár olyan videóként, ahol egy szöveget képekkel vegyítve vezetnek végig, ne lenne ezeken az értékesítői oldalakon. Most az EasyVSL programot szeretném neked bemutatni, ami egy nagyszerű program arra, hogy különböző szövegeket, képeket, de akár videókat is beleágyazzunk, és elkészítsük az értékesítői videónkat. Itt az EasyVSL-ben ugye van egy dashboardja, ahol a meglévő elkészített videók vannak. Itt lehet szerkeszteni, duplikálni, törölni, exportálni, átnevezni, vagy akár ha rákattintok, akkor szerkeszteni egy-egy ilyen diát, amit egyszer már elkészítettem. Ide láthatod, hogy lehet szövegeket, vagy akár egy képet berakni. Nagyon jó benne, hogy igazából ezek az elemek bárhol elhelyezhetőek, tehát nagyon rugalmasan kezeli. Itt láthatsz slide animációkat. Ugye itt a jobb oldalon vannak a különböző szlájdok, és ezeknek különböző animációkat lehet beállítani, illetve magának a témának is egy kinézetet, itt a change témával, slide változtatással. Ugye itt csak annyi az egész, hogyha tetszik valamelyik, akkor itt rákattintok, és már is kicserélte a témának a hátterét, tehát elég egyszerű ezeket így kezelni. Szabadon választhatom, vagy akár egyedi színt is berakhatok, vagy egyedi képet is berakhatok. Ezt most így hagyom. Itt a szlájdokat nagyon egyszerűen duplikálni lehet, törölni, és a szerkesztő felületen, amit látható, pedig szerkeszteni. Hasonlóan ugye vannak itt ilyen elemek, mint a Word-ben. Hogyha megvan szerkesztve egy-egy szlájd, akkor ja igen, még ezt szeretném megmutatni, igen, hogy itt videót is tudsz beszúrni, tehát van ugye a slide, beraktad a képet, szöveget, és azt mondod, hogy egy videót szeretnél beszúrni, akkor akár innen beillesztetsz közéjük egy videót, tehát videóban lesz. Hogyha ez megvan, akkor ugye lehet tovább menni, a next-re kattintva, és ugye van a timeline, ahol igazából összeállíthatod azt, hogy melyik másodpercnél melyik dia jelenjen meg, ezt nagyon egyszerűen meg lehet csinálni, ide jövök, és ezt kicsit mozgatom, és már is be tudom állítani, hogy milyen. Itt van egy előnézeti kép, illetve be tudom állítani, hogy milyen hosszúságú legyen az egész videó. Illetve hozzá tudok adni audio hangokat, ugye itt van egy Add Audio, rákattintva hozzá tudok adni egy audiót, tehát akár egy zenét, vagy egy alámondást is végig be tudok rakni, és utána ezt le lehet játszani. Hogyha mindezekkel kész vagy, tehát megszerkesztetted a tartalmi részeket, a szövegeket, képeket behelyezted, illetve esetleg egy videót beleágyaztál, vagy elkészítetted magát az egész dizájnt, akkor ugye a timeline-ba beállítod, hogy milyen időközönként jelenjenek meg egyes diák, majd utána jön a publish rész, ahol ugye publikálod igazából ezt az egész elkészített diasort, amit utána fel tudsz tenni vagy a saját tárhelyedre, vagy a YouTube-ra, és ezt utána beillesztve az oldaladban tudod használni. És most februárban, 2017 februárjában, hogyha később nézed a videót, akkor már valószínűleg megjelent a 3.0-as verzió. Ebben újdonságok lesznek, ugye a Timeline Editor, vagy például a szlájdokat PDF-be ki tudod exportálni, akkor a Sound Effect ilyen könyvtár, ahonnan hozzá tudsz adni effekteket, akkor hozzá lesz, és prezentálni tudsz egy másik számítógépre, meg tud osztani igazából prezentációként, vagy integráció lesz például Yozin nevezetű ilyen képszerkesztővel, ha erre van egy fizetésed, vagy pedig a PowerPoint-ból, illetve Mac-ről a Keynote-ból be lehet importálni prezentációkat, és ezeket tudod használni az EasyVSL-en. Már egy ideje használjuk az EasyVSL-et, és nagyon tetszik benne az, hogy könnyen használható, tehát tényleg, ha berakok egy szöveget vagy egy képet, akkor azt drag and drop tudom elhelyezni, illetve nagyon letisztult kezelőfelülete van, tehát elég egyszerű használni.
Nem tudom, hogy a 3.0-ban hogy lesz, de a 2.0-ban úgy volt, hogy amikor megvásároltuk, akkor két gépre lehet telepíteni, és így extra vásárlás esetén pedig több, vagy korlátlan gépre is lehetett. Mi ezt kértük, és így két gépen tudjuk használni, teljesen elég és jó. Azt hiszem, hogy az 1.0 óta használjuk, és amikor 2.0 lett, akkor kellett valamennyit ilyen frissítést, vagy ilyen upgrade-elési díjat fizetni, volt egy túl nagy összeg. Valószínűleg itt a 2.0-ról, hogyha váltasz és már megvan neked, akkor a 3.0-ra is lesz egy ilyen. Szerintem nélkülözhetetlenné vált ez a szoftver, hiszen egyre több videót kell szerkeszteni, és nagyon egyszerűen, gyorsan, ugye benne vannak akár a hátterek készen, úgyhogy csak be kell illeszteni, szöveget, képet berakasz alá egy zenét, és már is van egy értékesítői videót, és hogyha nem szeretnél alá beszélni, akkor is az egy ütős dolog tud lenni, főleg, hogyha a te saját piacodon ez még nem létezik. Hogyha megjelenik ára pontul, akkor értesíteni fogunk róla. Remélem, hogy hasznos volt a videó, hogyha bármilyen kérdésed van, akkor írd meg nekünk.